De most nagyon jól néz ki, ezt mondhatom. Kezdjük, jó? Oké. Jó estét kívánok! Ma este azzal kezdem, hogy megköszönöm annak a több száz e-mail írónak a ránk szánt idejét és energiáját, akik korábbi felhívásom nyomán megfogalmazták és elküldték észrevételeiket podcast sorozatunkkal kapcsolatosan. Ennek a zanzásított változatát láthatták a múlt csütörtök este felkerült adásunkban. Természetesen sok mindent, amit írtak, megfontolás tárgyává tettünk, de mindent egybevetve arra jutottunk, az a leghelyesebb, a podcast sorozatunk alapiránya továbbra is az lesz, amit mi jónak találunk, tiszteletben tartva természetesen az önök sokirányú véleményét és érdeklődését. Ma estére az egykori televíziós, ma már inkább üzletasszonyt és életművészt, Prokop Dórát hívtam meg. Nem túlzás, azt mondom, hogy életművész? Nem. Oké, bírom. Hogy van, Dóra? Remekül, köszönöm, jól vagyok. Oké. Mielőtt elkezdjük az alapos beszélgetést, 5 másodperc ez a szokás, a támogatónk kér szót, és aztán itt leszünk mindjárt. Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a Kapszulás Dao Egbert Somnia kávé. Tehát Prokop Dóra, a ma esti vendég, röviden az életrajza. 1967-ben született Budapesten, kimondhatom a korát, 54 éves. Apja állatorvos, anyja mikrobiológus asszisztens volt. Általános és középiskolai tanulmányait a legerősebb hazai tanintézetként jegyzett Fazekas Mihály gyakorló általános iskolában és gimnáziumban folytatta, majd a Semmelweis Egyetem általános orvosi karára járt, ahol summa cum laude minősítéssel végzett. Ez a legjobb minősítés, ugye? Ne szerénykedjen. 2 éven át az Országos Mentőszolgálatnál volt mentőorvos, 93-tól a Magyar Televíziónál, 97-től az RTL-nél dolgozott, a nagyközönség a Szerencsekerék című vetélkedő betűforgatójaként ismerhette meg. 2000 és 2007 között a Filmmúzeum RT vezérigazgatója volt, ezzel párhuzamosan 2001-ben fotográfus férjével és barátaikkal együtt elindították a Pax TV-t, 2004-ben a Paprika TV-t, majd a Dekó TV-t. 4 már felnőtt gyereke van, örök outsiderként, mindig mindenből kilógó, kíváncsi emberként jellemzi önmagát. Ugye? Így van. Stimmelt minden benne? Igen. Most egyébként elbizonytalanodtam a summa cum laude-ba. Lehet, hogy nem summa cum laude? Lehet, hogy csak cum laude. Tudja, amit ennyi év után mondja, hogy jó, summa cum laude. Kinéz ennek utána, nem? De én meg fogom nézni most direkt. Azt hiszem, igen. De az is nagyon jó minősítés, az majdnem a legjobb, az a második legjobb így fokozat. van. Úgyhogy nincs mit rajta szégyelni. Tudja, hogy miért hívtam meg ma ebbe a körbe? Nekem mindig egy ilyen helyzet, egy kicsit egy ilyen pszichoterápiás felállás. Tehát, hogy szemben mondjuk azzal, amikor akár csak érdeklődő baráti körbe dumcsizunk, ott ugye elfogy az érdeklődés, az emberek már mennek, töltenek egy pohár bort, maga most kénytelen engem végighallgatni. Tehát, hogy itt rajtam a világ szeme, illetőleg én most itt tudok olyan dolgokról beszélni, amikre remélem még soha. Vagy hogy nem is az, hogy a topik az más, hanem hogy úgy tudok megfogalmazni dolgokat, aminek most 2021-ben helye és ideje van. Röviden, mi az, ami manapság foglalkoztatja? Mi viszi előre az életünket, hol akadunk el, hol vannak a korlátaink, hol vannak az életünkben megjelenő bukkanók, és azokat hogy lehet a legklasszabbul és a legkönnyedebben túllépni. Ez azt jelenti, hogy maga ennyire tudatos ember volt világ életében? És arra gondolok vissza, hogy ilyen 21 éves korombeli önmagam azért az nem volt azzal a tudatossággal megáldva, mint most. Ellenben a gyerekeimen már azt látom, hogy bizony ma már egy 20 éves, abszolút tudatos, és nem abban tudatos, hogy készül az életére, és tudja, hogy hova akar tovább tanulni, hanem abban tudatosak ezek a gyerekek, hogy a kezükbe vették az életüket. És nem néznek így jobbra-balra, hogy most akkor hova fog sodorni az élet, hanem mama, nyugi, intézem. És ez egyfajta tudatosság, hogy tudják, hogy a következményekkel ők számolnak el, nekik kell megoldaniuk, és beleállnak így a helyzetekbe. Így nevelte őket ilyen tudatosan? Igen, azt hiszem, tudatosra? hogy igen, de már a világ ilyen is, tehát azért sokkal nehezebb helyzetben vannak ezek a gyerekek, ez unos-untalan elmondjuk, hogy nekik vagy így milyen van, vagy nehéz. nem, azért van, mindenki el tudja mondani, hogy igen, abban a korszakban nagyon nehéz, de tulajdonképpen minden korszaknak megvan a kihívása, nem? És miért nekünk voltak sorvezetők? Volt, nekem volt. Például mi volt a sorvezetője? Nekem a családom, és az ott lefektetett
szabályrendszer, amit én csak annyira akartam felrúgni, mint egy kamasz. Mondjon már néhány szót a gyerekeiről, mert említettem az életrajzom, hogy 4 van, mindegyik felnőtt, de igen. Ki mivel foglalkozik? 31 éves a legnagyobb lányom, Sára, ő jogász, és éli a világát, és egy olyan helyre fújta most a szél, ami nem igaz, mert tudatosan építette a pályáját, amivel én nem biztos, hogy foglalkoznék, és kíváncsian várom, konkrétan hogy miket tudok. Hát most például a drónszabályozásról. Ja, jogon belül így van. A drónszabályozás. Igen. Vilmos 25 éves, és a színművészetén most végezte a másodévet. Csak nem színész lesz. De bizony színész lesz, zenész lesz, vagy hát ki tudja, tehát hogy most ha visszanézek 25 éves koromban, én mit gondoltam magamról, és ahhoz képest hova tartottam, meg ma már ilyen a világ. Majd meglátjuk. Most ezt akkor nagy mértékben emlékeztethet önre, mert azért maga is egy ilyen kitűnni vágyó tínédzser volt, ugye? Igen, így van. És az egyik fő mondásom az volt, amit az én unokabátyám írt az emlékkönyvembe, hogy óvakodjál feltűnni, iparkodjál kitűnni. Értem a különbséget, igen. Most próbálom magára helyettesíteni, meg kicsit magamra is. Mit is váltottam én be ebből, de maga nagyjából tudom. Igen? Úgyhogy a gyerekeim így kitűnőek, és harmadik gyerek lefelé menet. Harmadik gyerek Róza, aki az ELTÉN művtörit tanul, egy időben indológiát. Igen. A legkisebbön pedig a Moholi Nagyművészeti Egyetemnek a 21, a Bora, és ő pedig de a szű vagy lány, bocsánat? A lány szó, Borika. Ja, Borika. Csak nem akartuk Borbálának, és akkor így lett Bora. Az elmúlt 20 év javarészt a gyerekeiről szól? Abszolút. Megmondom őszintén, nem tudom, hogy lettek 4-en. Én amint megszültem, már kíváncsi voltam, hogy oké, ez már barna hajú, akkor is barna szemű, akkor még milyen lehet. Tehát, hogy a gyűjtő szenvedélyemet éltem ki, komolyan mondom, hogy igen, annyira, és sajnálom, hogy nem lettek 6-an, mert 2 meggondolták magukat, ilyen, mit tudom én, 27-esen, tehát lehetnének most 6-an, és úristen, mekkora buli lenne. Tehát, hogy én tényleg annyira élvezem, hogy ennyiféle jött belőlünk, és ennyi félék, és ennyi színűek. Nem is hasonlítanak nagyon egymásra a gyerekek? Szerintem a Vilmos meg a Borika, ők ikrek csak egy pár év különbséggel születtek, és érdekes, hogy vannak az ilyen magamutogatósabbak, akik a sóelemmel tarkítottan élik az életüket, és 2 pedig, akik sokkal visszahúzódóbbak. Bár ez az is olyan, férje, hogy... Nem? Az inkább a férje. Aki visszahúzódó? Aha. Nem. Látszólag legalábbis. Nem, hát én voltam mindig előretolva, mert ezt az ipart én ezt elég jól csináltam, és aztán mindenhol használtok. A mai napig használom, hogyha véletlenül valahol felismernek, vagy így ismerősen cseng a nevem, azért azt tudjuk, hogy az jól tud jönni bizonyos helyzetekben. Hát, hogy nem. De ön egyke, ugye jól tudom? Egyke vagyok. Milyen családból jön maga? Van egy tippem, hogy olyan nagyon, ha ez nem túlzó kifejezés, de mégiscsak így fogalmazna meg, ilyen nagyon polgári. Hát megtanítottak rendesen késsel, villával enni, meg jó modorra neveltek. És tényleg ezeket a szabályokat, hogy kell viselkedni, hogy kell szépen enni, tehát hogy én a mai napig gondolom, hogy nagyon nem jönnék zavarba az angol királyi társaságba sem, vágyik a franc oda, ne értse félre, csak hogy ezeket így nagyon megtanította az édesanyám. De nem volt nálunk ezért egy akkora, tehát hogy tök normális. Nem kell túlképzelnem ezt szerint, hogy most akkor teljesen nagyon szabás átlagos. Szerint éltek, hanem azért... Nem, de akkor teljesen honnan hozza mégis ezt a átlagos. polgári attitűdöt? Menet közben rakódott magára? Én nagyon szeretem azokat a dolgokat, az értékes dolgokat, és értékes dolgokkal vagyok most is körülvéve. Értékes, régi bútorok. Szeretem az olyan dolgokat, amiknek lelkük van. És hát, hogy most polgári vagy nem polgári, én egy rendes nő vagyok. Igen. Magára is van ez írva? Megnyugtatásul teszem hozzá. Igen, tehát hogy én ezeket a kategóriákat, ezeket már egyre kevésbé szeretem. Persze kellenek fogózók, hogy lehet valakit beazonosítani. Mit akar, milyen legyek? Ezt szoktam mondani így az embereknek manapság, hogy bármilyen tudok lenni, és mostanában már bármilyen merek is lenni. Tehát, hogy ezek az erős szabályrendszerek, ezekből most már nem tinédzseri lázadásból lépek ki, hanem azért, mert ami már engem nem szolgál, ami már akadályoz, azt elhagyom.
akkor is, hogyha az esetleg fájdalommal jár. Ennyire tudatosan éli az életét? Most már igen, mert megy az idő, hát most már nem érek rá szarakodni. Tehát, hogy még van egy 30, 40, 50, 60 évem, 110 évig szeretnék élni, de hogy ha már megtanultam ezeket, hogy lehet máshogy is ránézni egy helyzetre, akkor ez szerint érdemes élni. Amikor a Szerencsekerék című tévévetélkedő háziasszonya volt, láthatóan jól érezte magát, én úgy neveztem, hogy ebben a betűforgató, de igazából igen. Háziasszonynak mondták, hát ugye? Szerepkörben. Na most azt mondta egy interjúban, idézem, rájöttem, hogy félek attól, hogy egyszer majd nem lesz rám kíváncsi senki, másod pedig így fogalmazott, még mindig szeretnék sztár lenni a Sziget nagy színpadán. Mégis kivonult a bulvár nyilvánosságból, miközben maga volt tulajdonképpen az elsők között az egyik celeb, a mai értelemben vett. Igen. Az értelmiségi énje felülkerekedett a celebényén, vagy mi történt? Én mindig azt nyilatkozom, ahol éppen tartok. Tehát, hogy azért ezt nem kell komolyan venni. Tehát egyrészt szeretném hangsúlyozni, nem biztos, hogy igazam van a marha vaskos állításaim mögött. Tehát, hogy nagyon nem szeretnék a mindent marha jól tudó, mindent kinyilatkoztató szerepben tetszelegni. Pedig mostanáig azt a képet festette magáról. Most lerántja a vászlat, és újra kezdjük a Dóra portré festését. Lerántom a vászlat, mert nem akarok egy ilyen, tehát, hogy én tisztában vagyok magammal, a képességeimmel, hogy sokféle tehetséggel vagyok megáldva. De ez nagyon sok tud lenni. És én nem akkor vagyok esetleg, nem akkor tudok jó példákat mutatni az emberek számára, hogyha ilyen elidegetítően rengeteg vagyok, hanem akkor, hogyha megmutatom a sebezhetőségemet, megmutatom a hibáimat, megmutatom a gyengéimet, megmutatom, hogy tele vagyok problémával. Mert erről a piedesztáról leszeretnék kerülni. A kérdés arra vonatkozott, hogy miből lett elege. Felülkerekedett az értelmiségénye a celebényén, és azért hagyta egyszer csak ott csapott papot, és kezdett egy vadonatúj életet. Hát akkor nagyon megváltozott ami a média ma, vagy akkor is volt valami, és már nem szórakoztatott. A mögött én egy kutató, mindig kíváncsi, tök komoly csaj voltam. A kirakat létezésem volt 20%, de mögötte ott volt az a 80, ami 5 életre elég, eleve. Mert miközben háziasszonykodott a Szerencsekerékben, mi volt a 80% hát például mögött? Akkor mentőorvos voltam, megszületett ugye már akkor a Sára lányom, meg akkor éltem a buli fiatal életemet. Tehát, hogy nekem mindig volt hova kilépni. Bárhonnan kilépek a mai napig, van hova. Leginkább most már egyre inkább saját magamba. Azt is ön mondta, érdekes, amikor az ember egyszer csak hátralép, egyrészt ez jó érzés, de van benne gyász is, hogy én akkor már a francnak se kellek. A gyászt értem, de mi volt benne a jó érzés? Ezek néha, tehát biztos akkor éppen ez volt, mert azért ez ilyen 3 évente elkap, hogy engem már a franc se hív. Felismerik még egyébként? Egyre kevesebbet. Kevesebbet. Nem, egyáltalán nem fáj. Akkor fáj, hogyha el kéne valamit intézni, és hogy hívják? Prokop Dóra. Hogy? A rohadt életben. Mondom, PROKOPP Dóra, tehát nem fogom kivenni a kezéből a csomagot, annélkül, hogy ott lenne a cetlin, mert nem ismer föl. Bezzeg, ha most más lennék, akkor odaadnám. Ó, hát a Friderikusszal is már így vannak. Ez már egy más generáció, úgyhogy ezt ne bánja. Szóval ezeket élveztem benne, hogy kinyíltak az ajtók, és ezek nagyon klassz dolgok. Sose éltem vele vissza. Szerintem de amikor kilépett, akkor viszont ez egy határozott döntés volt, vagy arra felé sodorta az élet, hogy nem, nincs már benne perspektíva? Ez egy határozott döntés volt, hogy már nincsen dolgom vele. Abszolút. Tehát meg ilyen öregecskedő televíziós nem tud egyáltalán elszakadni a képernyő vonzásától. Soha nem is voltam televíziós. Nem nevezte magát annak, hogy nem? Nem. Hát én orvos vagyok. Szóval, hogy akár tetszik, akár nem. Én orvos vagyok, és azért, mert naponta, mit tudom én, hány órát foglalkoztam más egyébbel, más teniszezni jár, amikor éppen nem orvos. Én effektíve nem dolgoztam, csak 2 évet gyógyítottam. De azt hiszem, nagyon-nagyon sokan elmondhatják a baráti körből és a távolabbi ismeretségi körből is, hogy hozzám fordultak, mint hogy most is éppen napi sok telefonban segíteni próbálok egy helyzeten, tehát hogy én csodálatos orvosi kapcsolataimat a mai napig használom. Na de akkor azt mondja meg, hogy az orvoslás, az orvosi pálya
miért nem kötötte le teljesen? Egyáltalán hogy volt képes betűforgatásra cserélni a szerencsekerékben az ön orvosi elkötelezettségét? Én ezt soha nem értettem. Annál komolyabb pályát, mint az orvosi pálya, nem nagyon tudok elképzelni. Igen. Elvégzi, ráadásul nagyon komoly, nagyon nehéz egyetem. Maga nem csak, hogy elvégezte, hanem vagy summa cum laude-val, vagy cum laude-val, tök mindegy, nagyon jól tanult. Igen. Tehát beletett egy csomó energiát. Bizony. És egyszer csak oda megy a szerencsekerékbe egy orvos, van egy kolléganő, aki meg híradót vezetett Igen. hosszú évekig, most már máshol ismerjük, forgatta ott a betűket. Hát ez hogyan lehet? Miféle, ne haragudjon, hogy így mondom, értékzavar vagy válság ez az emberben? Én nem a média világáért hagytam ott az orvosi hivatást, hanem a 4 gyermek miatt. Ez egy 24 órás meló 4 gyereket felnevelni. Nem fért bele az, hogy én teljes komolysággal életek fölött döntsek, vagy életeket segítsek. Nem a fehér köpeny vonzott, és a belgyógyászat, hanem az elmeműködés, és az annak a zavarai, és aztán rájöttem, hogy én nem elmekortani esetekkel szeretnék foglalkozni, hanem figyelem azt, hogy hol tudok segítőkezet adni. Mert nem lett szakorvos, ugye? Nem Tehát lettem lett szakorvos, hanem nem. általános orvosként. Általános orvos vagyok, így van. Én tudja, mire gondoltam? Én meg arra gondoltam, hogy nem a saját sorsválasztása volt ez az orvosi pálya, hanem valahogy valamiért a szüleinek akart megfelelni ezzel. Az apukájának, aki azért állatorvos volt, tehát hogy volt egyfajta pályairányultság ilyen értelemben. Ma már megengedem magamnak azt, hogy ez egy ilyen kézenfekvő dolog volt, hogy szüleimnek is tudom, hogy vágya volt, hogy diplomás ember legyen belőlem, hát akkor csak. Orvos legyen belőlem, de engem elképesztően érdekelt az orvostudomány, a biológia. Hát én ma is, ha ki akarok kapcsolódni, akkor ilyen témájú irodalmat olvasok. Mentorvosként szörnyű dolgokat élt meg? Szerencsére nem akadtam soha ilyen tömegbalesetbe, ezért minden reggel sűrűn imádkoztam, révén, hogy nem volt gyakorlatom benne. Tehát rettegtem, hogy nehogy egy olyan helyzet adódjon, ahol én nem tudok helyesen ellátni egy beteget. Ilyen nem volt. Mentettem meg beteget. Közben? Persze. Hát ezek nagyon rég, ezeket már lehet, hogy nem is így voltak, csak annyit meséltem már magamnak is, hogy magam is elhiszem, de mert hogy így működik az ember, hogy az emlék foszlányai megvannak, és abból történelmet kreál magának, és ez gyönyörű, én ezeket szeretem visszabontani, hogy biztos, hogy akkor ez volt, vagy csak azóta is azt mesélem róla. Én ezt ugye, hogy szoktam mondani, olyan mindegy, hogy mi a valóság, ha jól adom elő, hát nem? Egyébként így van, meg hány valóság van. Így van. Hát szóval a valóság az, amiben 2 hülye egyetért. Tehát, hogy innentől azt mesélünk, amit akarunk, és amennyire az erkölcsi szabályaink Azt mondja engedik. meg nekem, az egyik interjúban azt is állítják önről, hogy valamikor zseniális interjúkat készített. Mikor, kivel, hol? Hogy ez nekem miért nincs meg, azt nem tudom. Itt most abba hagyja? Abba hagyja az interjút? Tehát 150, első félbehagyott interjú lesz? 150 nagy interjút készítettem a magyar filmgyártás legnagyobb színészeivel, rendezőreivel. És ez hol ment le? Filmmúzeum televízió csatornán. Jó napot akkor? Kívánok! Hát nyilván nem, akkor? Hát nyilván nem, mert tudna róla. Hiszen 10-valahányivel idősebb vagyok, mint ön. Igen, ezek nagyon-nagyon klassz nagy életmű interjúk voltak. Legbüszkébb Törőcsik Marival való interjúra vagyok, és a Mari azt mondta, hogy életében 2-szer beszélgetett ilyen jót a férjével, a Vitraival és velem. Akkor az már 3, nem? Rajtam kívül. Ja. És 2000-et írunk, tehát akkor nyilván az utána következők lehet, hogy überelték azt a bizonyos interjút. Igen, én nagyon komoly, nagy életmű interjúkat készítettem. És azokat például honnan tudta csinálni? Miből? Hát orvoslást tanult meg, forgatta a betűket. Azért interjút csinálni, azt gondolom, hogy ha komolyan veszi az ember, az nem, hogy odaülök, aztán beszélgetek. Interjút készíteni, és leülni egy beteggel, kicsiklandozni belőle, ami a lényeg, az ugyanaz. Hát egy bizonyos szintig. Hát egy bizonyos szintig. Na, levizsgáztatom orvosként. Egyszer képzel, anyám, amikor beteg volt, nem akarom néven nevezni, azt hiszem él még a professzor, ott ültem nála, és mondta, hogy éppen vizsgáztat, de nem menjek ki, egy nagyon szigorú professzor volt, és bejutott orvostan hallgató, és az volt a feladatuk, hogy bejön a kollega a korterembe, ott fekszik 6 beteg, mivel kezdi? Odalép az elsőt, mivel kezdi? Tessék. Prokop doktornő mivel kezdi? Tehát egy korterembe belépve, vagyunk, reggeli vizit van. Reggeli vizit van, hogy telt az éjszaka? Elégtelen. No, mert második próbálkozás? Oké. Hát esete válogatja. Most azt mondanám, és nem kibúvót keresek,
Mit mond az orvos professzor? Mind az 5 megbuktatta, mind az 5 gyereket, és Igen. mondtam, ez könyörtelenség. Azt mondta, hogy az első kérdésünk a beteghez, hogy van? Hát ez a hogy és telt utána az éjszaka. nézem meg a korlapot. De hát ez nekem ahogy telt az éjszaka. Minden, nem, mert a beteg állapotából kell a korlapra ez visszakövetkeztetni. Tehát ő azt mondta, hogy Oké, abszolút... nem, hogy telt az éjszaka, azaz még mielőtt megnézem a korlapot, nem kibúvót keresek. Pedig nagyon úgy tűnik, egy betegnek az éjszaka az, amikor nincs felügyelet alatt. Jó, nem alatt. bukott meg, hát én csak vicceltem. Nem, de hát, hogy nekem azért ezek még benne vannak a mechanizmusomban, tehát, hogy ugye addig nem látja őt, az esti viziten látja utoljára, az orvos majd a reggelin, tehát ahogy telt az éjszaka, az a legfontosabb egy betegnek, mert el tudja mondani, hogy fájt, nem fájt. De mennyivel egyszerűbb kérdés az, hogy van? Hiszen akkor elmondja, de én nem arra vagyok kíváncsi, hogy van, mert elkezdi 3 nappal ezelőttről, hanem én csak az előtte levő estétől vagyok kíváncsi a reggeligig. Ez higgyel, hogy jobban működik. Akkor a professzor nem tudta, de 5-en buktak ebbe bele, és aztán azt mondtam, hogy ez nagyon-nagyon könyörtelen dolog, mert hát végül is előbb-utóbb úgy is eljutnak a beteg állapotáig, tehát most aztán ezzel a kérdéssel kezdem. De hát ez nekem evidencia, tehát mi a túrót kérdeznék a betegtől, hanem az, hogy van. Na most visszatérve akkor a televíziós pályafutására, tehát volt 150, azt mondta, nagy hát interjúja. Körülbelül, igen. Az volt a kérdés, hogy jó interjúvoló volt-e? Igen. És hogy honnan tanulta ezt a szakmát? Tehát, hogy... Kíváncsi voltam akkor is, mint most is, mint mindig, egész életemben a kíváncsiság hajtott, és ott volt velem szembe egy ember, aki, mint ahogy tőlem is, alig várom, hogy olyat kérdezzen, amire meg tudom mozgatni az agyamat, és ne panelkérdéseket kapjak, és arra válaszoljak. Így sem az zajlik, hála Istennek, köszönöm. Tehát, hogy én nekem pontosan elég volt ugye általában mindig a Filmmúzeumon futó filmmel kapcsolatos volt a beszélgetés. Hát akkor azt tudtam, hogy erről a filmről kell beszélni, ennyi elég volt nekem. Tehát, hogy én úgy készültem fel ezekre a nagy interjúkra, hogy Kertész Márta kolléganőm, akinek tényleg egy 2 lábon járó lexikon, mondtam, mondj 5 dolgot, ami olyan, ami nem jelent meg az újságban, vagy nem olvasta senki, mert ott tudok kinyitni egy ajtót, ott hiszi rólam az illető azt, hogy én mindent tudok róla, nem tudok róla semmit, de érdekel az ember. Én így csináltam az interjúimat, és szerintem... De soha nem is tanulta senkinél? Semmilyen módon nem tanulta az interjúkészítést? Semmit nem tanultam az orvosi egyetemen kívül, és elég jól elboldogultam bármilyen témában. A legfontosabb az, hogy valódi kíváncsisággal tekintsünk mindenre, mert akkor tudnak olyan dolgok megmutatkozni, meg kiderülni, amik a rutinból kihozzák az embert. emberek többsége, legalábbis a tapasztalatom szerint nem tudja, hogy hogyan tudja önmagából a kíváncsiságot előhozni, előcsalni. Tehát a kíváncsiság az valami olyasmi, hogy ugyan megbúvik az ember agyában, de azt szavakká formázni nem olyan egyszerű. Pláne annak teret adni, hangot adni, azért az nem olyan egyszerű, ahogy maga most ilyen evidens módon levezeti. Lehet, hogy az ön személyisége erre kitűnő. Igen, tehát ez a személyiségfüggő, és bárki erre nem képes. És most furcsa a hasonlat, de orvosként is az odafordulás, még ha nem is a megfelelő kérdést teszi fel az ember, mert most én láttam magamat, ahogy leülök a betegágyra, és megfogom a néni kezét. Tehát, de én bárkihez így fordulok oda, nem azért, mert egy Teréz anya vagyok, hanem ez az attitűdöm, ami orvosként is biztos remek orvos lettem volna. Nem voltam elég tökös, kitartó, alázatos, sok mindent lehet mondani. Most meg azt mondja, már éppen kezdett meggyőzni arról, hogy tulajdonképpen csak el volt foglalva mással. Most meg azért mégiscsak nem tudom, hát most tudom így is nézni. Bevallja, hogy mégsem volt azért olyan orvos, mint amit mindennek az ellenkezője az volna, igaz, és semminek nem igaz az ellenkezője. Tehát tudom úgy nézni, hogy nagyon sokáig lelkiismeret furdalásom volt az egész témával kapcsolatban. Rendszeresen álmodtam, hogy hívnak mentőzni, és nem találom a fonendoszkópomat. Tehát ez az elmúlt évekig így volt. Tehát, hogy bennem volt egy lelkiismeret furdalás, hogy nem gyógyítok, amikor arra vagyok predesztinálva. Ott állítettük el a szállat, hogy 2000-ben már ugye egyszer csak hátralépve a televíziós képernyőről a Filmmúzeum vezérigazgatói székébe kerül, aztán a következő... Nem, hát én ott nem léptem félre hátra, hát én ott voltam elől is, meg hátul is. Úgy értem, hogy de a korábbi, tehát a szerencsekerék, meg ez a villogós, szórakoztatóipari személyiséghez képest azért ez egy szerintem, vagy az én értékrendemben egy komolyabb polc, ahová került. Tehát vezérigazgató lett a Filmmúzeumnak, aztán a következő években a Pax TV, Paprika TV, Deko TV, nem hagytam ki ugye semmit. Nem. Milyen belső meggyőződés nyomán vetette be magát a másik oldalon a tévébizniszbe? A barátunkkal leültünk egy sör mellé, és megbeszéltük, hogy kéne csinálni egy tévét.
Mondtuk, hogy ez miért ilyen ne? egyszerűen ment. Aha, akkor ott volt egy pillanat. Ezek ilyen nem szent pillanatok, hanem egyszerűen valami megnyílik a lehetősége, és azzal lehet élni. És akkor na ez mondtuk, a kérdés, hogy de milyen nem? lehetőség nyílt meg? Vagy ki hozta, vagy mi hozta az életükbe azt a lehetőséget, hogy nem is értem, hogy tudtak szert tenni 4 kábeltelevíziós kis csatornára, azért az nem volt ilyen egyszerű. Egy barátunkat megkértük, hogy tudna 150 millió forinthoz banki fedezetet adni. Azt mondta, hogy miért ne? Fölvettünk 150 millió. Hát, hogy el tudjunk indulni, hogy tartalmat tudjunk vásárolni. Tehát, hogy mi... De még ott tartunk, hogy a tartalomvásárlás, hogy a csatornákra, hogy tesznek szert. Januárban indult a tévécsatorna, és a nagy kábel társaságoknak az éves közgyűlése, vagy hogy hívják, már nem emlékszem rá, mindig valamikor ősze elején van. És akkor próbálgattuk a nevet. Mondtam, hogy legyen filmmúzeum, szuper, mik lesznek benne? Hát archív tartalmak, régi rádiók, vagy még tévékabarék, meg nem tudom mi, és én már oda úgy álltam ki, hogy ez van. Hát ez már ott lesz januárban. Hát semmi nem volt. Nekiálltunk, azt megcsináltuk. És hogy szerencsés vagyok, nem tudom, jó emberekkel vagyok körülve, soha nem kaptam. Én egy korabeli újságban találtam egy cikket, amely magyarázatot adott akkor rá, hogy magyaráztam? de majd maga elmondja, hogy ez így igaz, vagy nem. Nem ön magyarázza, hanem egy korabeli újságcikk szerzője azt fejtegeti, hogy a Filmmúzeum nevű tévécsatorna az nem volt más, mint a Magyar Televízió, tehát a közszolgálati Magyar Tévé archívumának hosszú évekig történő ingyenes használata, lenyúlása szebben szólva, amit úgy tudtak elérni, hogy a 4 tévécsatornájuk egyik tulajdonosa önök mellett nem volt más, mint az akkori médiahatóság első számú vezetője, akinek hatalma és befolyása, illetve annak láthatatlan árnyéka képes volt mozgatni a szálakat. Van ebben igazság? Csak azért kérdezem, ez egy sok éves cikk. Mit lát rajtam? Mosolygok. Ez megint egy olyan dolog, hogy lehet tévét csinálni, nyilván így. Nem. Hát akkor nagyon sokszor elmondtam, és ez így is volt. Mi nagyon sokkal több pénzt fizettünk a Magyar Televízióban kölcsönzött és műsorsugárzási jogért, mint bárki más. Tehát mi bementünk, és azt kértük, hogy erre szeretnénk sugárzási jogot vásárolni 1 évre, vagy 3 évre, és ezt mi kifizettük. Mert hogy a Filmmúzeum olyan csatorna volt, ami javarészt egy ideiglenes régi mert nem használta a Magyar Televízió a saját archívumát. Sugárzott, ugye? Nem használta a saját archívumát. De ez kezdettől fogva így volt, hogy fizettek érte? Hát egy cikk szerint évek teltek el, hogy ingyen kapták. Dehogy is, nem. Soha semmi ilyen nem volt. Soha nem nyúltak alám. Csináltuk. Lehet, hogy elvarázsoltam az embereket, és azt mondták, hogy ki ez a nő, szeretnék kapcsolatba kerülni vele, lehet, hogy ezt használtam. Tényleg úgy nézett ki, hogy én lementem a Kábelszövetség ülésére, és azt mondtam, hogy ősztől lesz egy új tévé. Mi lesz? Jó lesz, berakjuk. Kérünk 3 hónap ingyenességet, aztán működik, akkor fizetünk is. Háztartásonként 5 forintot mondjuk, vagy 10. Nekünk ez nagyon-nagyon jó volt, mert nekünk ebből kellett gazdálkodni, tehát nem a reklámbevételekből éltünk. Akkor úgy kérdezem, hogyha fordított felállásban ülnénk, és én hoztam volna létre úgy, hogy én voltam előtte a szerencsekerék betűforgatója mellette párhuzamosan mentőorvos és édesanyja. Az ön fejében nem fordulná meg az a kérdés, hogy keveredik ide? Tehát hogy keveredik arra a piacra, amihez nem sok köze van? Hogy keveredik oda, hogy egyszer csak televíziókat alapít, még pedig nem is 1, hanem 4, és ásul azt mondja, nem baráti segítséggel, hanem a saját fejéből pattan ki. Nem, jünkből, tehát ezek mind jünk. Tehát, hogy voltak dolgok, amikkel soha nem kellett foglalkoznom. Tehát például könyveléssel, műsortartalomvásárlással. Hogy pattan ki a fejéből, hogy tévét akar csinálni? Nem, ez jött a legjobb barátunk jött, és azt mondta, hogy legyen, csináljunk egy ilyen archív csatornát, és akkor még archív tévé, meg minden volt. Lesz a Filmmúzeum. De nem ő volt az akkori médiahatóságnak a vezetője? Nem. Ez a legjobb barát? Nem. Ez csak Mendemonda az újságcikkben? Nem Mendemonda, ennek volt bizonyos alapja, de nem ettől lettek a televízióink azok, amik, hanem azért, mert én végigjártam, végigtárgyaltam. Tehát ha én végigjárom és végigtárgyalom, ugyanígy lehetett volna. Igen. Abban az időszakban 4 televízió. Így van, sőt, szerintem sokkal egyszerűbb lett volna. Nem volt köze a médiahatóság elnöke, ez kábel tévéről beszélünk. Okay. Tehát, hogy itt ez egy nyílt piac volt. Tehát, ha te
ön jó tartalmat adott, akkor azt megvették. Elmondhatom a saját történetemet, akkor Csak párhuzamosan? még mondom annyit, hogy itt ugye a UPC-vel kellett nagyon-nagyon jóba lenni. Tehát semmi köze nem volt itt médiahatósághoz. Ha a UPC-nél bent volt a csatorna, akkor a többiek is betették. Az én történetem, bár pár évvel későbbi, én ugyanígy akartam egy kis televíziót kábelen. Ez egy tulajdonképpen egészség-életmód tévé lett volna. Ugyanígy a UPC-hez mentem el, azt mondták, megnézik, ráadásul ismertem a UPC akkori 2 vezetőjét, megnézik a lehetőségeket, de furcsa célzásokat tettek őszintén szólva, hogy milyen módon lehet ide bekerülni. A velem volt, egyébként később ügyvezetőnek szántam azt a fiatalembert, ismert humorista ma már, humorista nagyágyú, inkább azt mondanám. Ő végigértette, hogy miről van szó, én értetlenkedtem, hogy mi az, amit nekem teljesítenem kéne ahhoz, hogy megkapjam azt az egy kis nyomorult kábel televíziós lehetőséget. Majd egy hét múlva, amikor visszamentünk, akkor kérték, hogy végig gondolják, jöjjünk vissza, akkor azt mondták, megnézték, még sincsen. Tehát még sincsen szabad kábel, csak nem tudom, hogy hova tudnának kihelyezni, azt meg ők maguk mondják, hogy nem éri meg, abban ne fektessünk túl sokat. Tehát nekem, akinek csak, hogy mondjam, televíziózásban valamiféle ismertségem volt már akkor, úgy, ahogy volt, kidobtak, mert nem voltam hajlandó megérteni, hogy a rendszerbe csak úgy lehet beállni, hogyha az ember finoman ezt és azt korrumpál. Azt hiszem, ennyit mondhatok anélkül, hogy bárkit felsértenék. Bár szívem szerint lehet, hogy felsérteném. Milyen érdekes, hogy akkor ez ennyi volt, hogy nagyon jók voltak az ötletek, tehát, hogy a Filmmúzeum akkor nagyon hiánypotló volt, ami következett a TV Paprika, nem a Pax TV, arra azt gondoltuk, hogy majd ez mindenhova kell, mert a papok kiprédikálják a hétvégén a misén, hogy minden háztartásba a Pax TV-t, abból viszonylag hamar ki is szálltunk, fölépítettük, és ott is hagytuk, de a TV Paprika, hát az a mai napig megy. Az sem az én ötletem volt, hanem a legjobb barátunk ötlete volt, aki egy főzőmániás, és mindenki azt mondta, hogy 24 órás tévécsatorna, meg vagy őrülve. Ma már napnál világosabb. Tehát, hogy mi mindig egy picit előtte voltunk a dolgoknak, és aztán pedig elkezdett tömegével beözönleni a sok-sok tévécsatorna, és mi azért is szálltunk ki, mert ott már megettek volna bennünket. Akkor egyszer csak 7 év után eladták, és tulajdonképpen az azt követő életmódjukat, életszínvonalukat annak a nagyon jó eladásnak köszönhetik? Erről is írnak az újságcikkek különböző sok milliárdot. Sok milliárdot Tényleg? írnak. Igen, akkor volt egy olyan, hogy miért nincsen a könyv arról, hogy segítséggazdag lettem. Komolyan. Ma már úgy mondom, hogy vagyonos ember vagyok, és nem tárgyakban, hanem életszínvonalban, minőségben, hogy finomakat eszünk, hogy a gyerekeim, nem akarunk mi sehova utazni, boldogan élünk a Dunakanyarba, és nincsenek ilyen távlati terveink, de a hétköznapi életünket magas színvonalon éljük. Na de mibe fektettek? Lakásokat vásároltunk, van egy fantasztikus házunk, amit megvettünk, és 3 évig építettünk, és van benne medence, meg van benne szauna, és semmi egyéb luxus nincsen, és mindig azt mondja a férjem, hogy ezt úgy beszántaná, és földdel, és nem annyi kéne. baj van a medencével. Mert állandóan én is beugrok, és már vakarom az algát az oldaláról, mert nincs személyzet, aki ezt fenntartja, tehát a saját házunknak vagyunk a rabszolgái, de egy csodálatos környezetben élünk, egy csodálatosan gyönyörű házban, és állandóan tele vannak a gyerekeink és barátainkkal is. Ugyanezzel a 3 családdal tovább vonultunk, és vásároltunk egy ingatlant, amiben a mai napig üzemeltetünk egy nagyon sikeres éttermet, nem tudom, ki lehet-e mondani, a nevét 3. kerületben van. Honnan érted például a vendéglátóiparhoz? Sehonnan, ahhoz sem értettem, de ahhoz értettem, hogy milyen éttermet szeretnék, hogyha én most éttermet rajzolhatnék, annak milyennek kéne lennie. Legyen benne gyereksarok, legyen benne tiriri, legyen benne lotion a kézmosás után, meg mit tudom én, tehát hogy amilyen, általában úgy csináltuk eddig az életünket, hogy ami nincs, akkor azt megcsináljuk. De ma már minden van. Tehát, hogy annyi klassz étterem van, annyi klassz dolog van Budapesten. De ez még mindig megvan, ez az étterem? Még mindig megvan, igen, és nagyon-nagyon hálás vagyok a legjobb barátainknak, akik ezt rendíthetetlenül üzemeltetik, és ebben a nehéz covidos időszakban is életben maradt. Maga ezt nem menedzseri? Azt hittem, hogy azért ott van, meg tüsténkedik körülötte. Én ebből már kijöttem, biztos nagyon sok helyen tudnék ott is hozzátenni. Futok tovább, mi az a dolog, ami sokkal inkább kívánja a jelenlétemet.
Azt hogy értette nem olyan régen egy interjúban, hogy 54 éves vagyok, és azt gondolom, hogy a halhatatlanság sem lehetetlen, csak még senki nem választotta. Igen. Miért nem választja ezt akkor? Az van a rendszereinkben, és az én fejemben is, és ezen nagyon sokat dolgozok, hogy ez ne legyen, hogy egy ilyen plató van az életünk olyan 30-40 éves korunkban, és akkor úgy illik észrevenni a ráncokat, hogy plötyhet már a turgora a bőrömnek, és akkor így nap mint nap beleszokunk abba, hogy ez van, és nincs más. És ez egy meredek mondat megint csak. És én nagyon szeretném bebizonyítani, hogy bennem a vitalitás még 100 év fölött is annyi, hogy jobban megérje megvárni a következő szilvesztert, mint azt mondani, hogy ennyi volt bennem. Mert akkor halunk meg, amikor már nincsen miért fölkelni másnap. Ön nem fél az öregedéstől? Egyáltalán nem, mert nem vagyok öreg. Tehát, hogy én... De akkor is az öregedés, mint természetes folyamat, előbb-utóbb el fogja érni. Akkor fog érdekelni, hogy ha már nem fogok tudni olyan klasszul futni, már nem tudok olyan klasszul futni, mint 10 éve, ez az öregedés, nem akarok róla tudomást venni. Semmi mesterséges? Semmi. Ránctalanítás? Nem, egyáltalán nem foglalkozom vele, nem érdekelt. És annyira röhögve olvasom a kritikát, hogy nem látszik rajta az a rengeteg beavatkozás, aki ilyen gazdag az aranyszálakat húzott be. Nem. Aki így néz ki, annak van miből leadnia. Tehát van a szépségéből is, ha az elkezd majd, hogy mondjam, foszladozik, akkor is még mindig van miből. Magának az a nagy szerencséje. De a vitalitás, tehát, hogy ott volt ez Ed Kanyó, vagy hogy hívták azt a tündért. Igen. Meg azok, akikre úgy tekintük, hogy azok a csodák. Nem csodák, nem hitték el, hogy mindenképpen meg kell rozzanni. Pusztán csak ennyi múlik, hogy az ember nem hiszi el. Nem hiszem el. De a leges legvégén az van a gondolkodásunkban, az elménkben, és az mozgatja az életünket, ami a leges legalul van. De azt csak úgy találjuk meg, hogyha azt a sok szarságot onnan föntről lebontjuk. Én ezt végzem magamon. Ha az ember minden nap úgy néz a tükörbe, hogy de jól nézel ki, egyre jobban fog kinézni. De hát az micsoda átverés? Hát azért az embernek van egy reális képe önmagáról, és benéz tükörbe, miért hazudjak magamnak? Nem hazudunk magunknak, hanem a testünk arra reagál, amit mi arra mondunk. Na majd ebbe is belemegyünk, mert ez már a maga tudománya, ugye? Igen. Ez a maga tudománya. Még egy picit a gazdagságról hadd kérdezzem. Valamelyik nyáron arra jött rá, hogy nem gáz, ha valaki gazdag, mert önmagában nem érték csórónak lenni. Azt mondja maga, nem is értem, miért gondoltam eddig így, igazából tökre szeretnék egy magánrepülőgépet. Mi vezette arra a felismerésre, hogy nem gáz gazdagnak lenni? Nagyon sokat gondolkodtam a pénzen való viszonyomon, és rájöttem, hogy felsőbbrendűségből lenézem a gazdagokat, és de hiszen maga is gazdag volt. Én lenézem azokat, akiknek magánrepülőgépük van. Lenézem azoknak, akik X5-össel járnak. Lenézem azokat, akiknek ennyiben megvenni az első osztályú repülőjegyet. Tehát még a saját kategóriáját nem nézi le, de a fölötte lévőt már lenézi? A sajátomat miért nézném le? Hát abban annyi munkám volt, hogy ezt én megszereztem. És miért nézi le? Honnan tudja, hogy abban nincs ugyanannyi munka? Ezek nem tudatos dolgok. Na most ezzel mondom azt, hogy ezek a tudattalan működések, amiket így átveszünk a társadalomtól. Átvettem mondjuk a vallásból, ahol ugye a vallás azt tanítja, lehet így is olvasni, hogy a szegénységnek van értéke, hogy az a Szent Ferenc, és ezeket így megtanuljuk, és ezek így ott motoszkálnak bennünk, és akkor innentől van az a forduló, amikor rájöttem arra, hogy én lenézem azt, aki gazdag. Tehát én szeretnék ennél is tehetősebb lenni, mint ami vagyok, miközben ezt gondolom a nálam sokkal gazdagabbakról. És erre vontam azt, és ez a cikkből persze nem jön le, mert mögött nagyon-nagyon sok gondolkodás van, hogy miért ne szeretnék én egy magánrepülőgépet. Az életemben nem ülnék föl magánrepülőgépet. Nem ülnék be egy nyitott BMW-be sem, mert ezek annyi... a problémák hogy jutnak el az agyáig? Nem úgy jutnak el, hogy mindenre minden nézőpontból ránézek, és nagyon szórakoztat, amikor leleplezem a hazugságaimat. Hogy ezt egy önanalízisként mondom. De hát önmagában véve, miután semmilyen gazdagság és semmilyen szegénység mögé nem látunk, nem tudhatjuk, hogy mely gazdagságot, vagy milyen szintű gazdagságot mi indokol. De mégis megítéljük. Hát mert az ember ilyen, mindent megítél, látványra megítél egy ember, noha nem ismeri a sorstörténetét. Én meg azon játszom, hát de ez oda vezet, hogy így működünk, hogy mindig mindent megítélünk, mindig minden fölött döntéseket hozunk, következtetésbe megyünk bele. Az emberi természettel megy most
szembe. Ilyen az ember. Nem, az ember nem ilyen, ezt megtanulta, hogy így működünk. És innentől jön az, hogy mi van ezen túl. Mi van azon túl, hogyha én magára ránézek, én nem annak alapján ítélem meg, amit hallottam magáról, ettől, attól, amattól, hanem engem az érdekel, hogy most amit itt beszélgetünk, olyan szívesen megfogdám a kezét, mert hogy most hálás vagyok önnek. Miért? Mert hogy itt lehetek, és ilyen dolgokról beszélgethetek. És így lépem túl azokat a tanult mintákat, modort, ítélkezésrendszereket, fix nézőpontokat és mindent, amitől az életünk úgy alakul, itt az egész világon mindenkinek, ahogy. És akkor mit akar ezzel mondani? Rendben van, maga így gondolkodik, de ez a maga magánügye. Miért gondolja, hogy a világnak úgy kell működni, ahogyan ön gondolja? Én nem gondolom sehogy, de minden pillanatban megnézem, hogy gondolom. És egy monitorozom az elmémet. És nem fárasztja ezzel le saját magát? Iszonyatosan izgi. Iszonyatosan izgi. Erre rá lehet szokni. Aktuálisan egyébként mi foglalkoztatja? Ez, amiről beszélgetünk. Ez? Igen, hogy mi az a mozi, ami fut a fejünkbe, és észrevesszük-e végre, hogy ez egy mozi. Tehát, hogy a valóságunk az nem az, amit mi elképzelünk, az csak egy mozi, amit összerakunk, az elménk összerakja ítélkezésekből, nézőpontokból, véleményekből, következtetésekből. Tudja, milyen ez egy kicsit? Olyan, mint amit ezekben az ilyen hogyan legyünk sikeresek, hogyan legyünk gazdagok. Nem vagyok tévéprédikátor, nem, ez nagyon messze van ezeknek ettől. Az ilyen praktikusnak álcázó könyv, vagy álcázott könyveknek az okosságai, amiket így is lehet érteni, meg úgy is, és leginkább minden ember, ha elolvassa, csak félreérti őket. Igen. És én az elmúlt időben például csak komoly tudományos könyveket olvastam el, például a kvantumfizikáról, és ezeket a gondolatokat ezzel megtámasztom, de nem divatból, ez engem szórakoztat, érdekel, és egyébként, aki most minket hallgat, és azt mondja, hogy hű, tök jó, az azért érti meg, mert ezen az úton halad. És aki meg azt mondja, hogy hűha, mennyi lilaság. Mennyi lilaság, ő pedig szíve rajta, én csak szeretném mondani. Az nem ezen az úton halad? Nem vagyunk egyformák, tehát nekem ez a nőnükém. És ez marha jó, mert ez egy életen keresztül ki fog tartani. Hát ha szórakoztatja, akkor nagyon. Természetesen rendben van. Magát egyébként probléma megoldónak nevezi, mert megkérdezték, azt mondja egy interjúban, hogy mit írjanak ki a neve alá egy televíziós műsorban, és azt mondta, hogy jött a felismerés, hogy én probléma megoldó vagyok. Azt írjuk ki mi is majd a neve alá, hogy már nem vagyok probléma megoldó. Már nem probléma megoldó? Nem egy Tarantino filmben a bérgyilkos nevezte magát ja, de az nem ebből jött, igen, az a probléma megoldók eltünteti a hullákat. Igen. Nem, hanem, hogy én annyira nagyon büszke voltam arra, hogy én mindig minden helyzetben megoldom mindent, ezért pikpak, tényleg lényeglátásom átlag feletti, probléma megoldó készségem erőteljesen kigyakorlott. Egyébként önnek vannak kétségei önmagával kapcsolatban? Más sincs. Hát most az éppen az előző mondattal nem úgy tűnt. De mindennek az ellenkezője az igaz, és semminek nem igaz az ellenkezője. Időnként van is egy olyan érzése, mintha skizofréniában beszélgetnénk, tehát egyfajta ilyen tudathasadás mentén, mert állít valamit, majd utána fogja, és az ellenkezőt pont olyan hevességgel adja elő. Nem vagyok skizoid, minden vagyok. Ha akarom, akkor boldogan élem meg éppen azt egy gyönyörű felhő láttán, hogy én vagyok a világon a legvagyonosabb ember, mert látom a szépségét a felhőnek. Tehát, hogy én így pillanatról pillanatra változok, de ez nem szélhámosság, csélcsapság, szeleburdiság, hanem az, hogy ilyen az élet, ennyiféle. Na most akkor azt mondja meg, hogy amivel aktuálisan foglalkozik, access consciousness. Ez hogy fordítanánk magyarul, hogy értse mindenki ilyen hozzáférési? A mindenben ott rejlő tudatossághoz való kapcsolódás, és azzal való élés. Tulajdonképpen, amiről ma itt számot adott, az már nagy részt ezen az alapon nyugszik? Hát igen, tulajdonképpen igen, de az, hogy én közben ilyen tudatosság technikákat tanulok, az kizárólag az én életemre vonatkozik, és az, hogy én máshogy lássam meg az életben a korlátokat és a lehetőségeket, ez az én egyszemélyes szórakozásom. Hogy került a látóterébe egyszerűség kedvére ez az AC vagy AC? AC úgy, hogy mindig is kerestem
azokon a megoldásokon túli megoldásokat, aminél az emberek általában leszoktak ragadni, mondjuk egy betegséggel kapcsolatban, vagy mondjuk egy rosszul alvó gyereknek az aktuális helyzetével, vagy az én szénanáthámmal, vagy bármi, tehát hogy azért itt nagyon sok ilyen, vagy az ismerőseinknek az életébe valamit szerettem volna segíteni, és kerestem azért újabb és újabb technikákat. És azért most azért mindenhonnan ez dől. Én ezeket gyakorlom, én ezeket használom, Tudja. Én ezeket a az életem napi szintjén megtapasztalom, hogy működik. És nem a hittem által, hanem azért, mert működőek. Ha megkeresi az ember az AC honlapját, ilyen szövegeket talál ott. Az AC egy más nézőpont az életről, lehetővé teszi, hogy bármit megváltoztass, amit nem tudsz megváltoztatni, és mindent megteremts, amire vágysz egy más és könnyebb módon. Az a célja, Fúj, hogy... hagyja abba, mert elhányom magam. Na de ez van a várj, De ne gyötörjön. Ez Miért? annyira gáz, mert így elolvasod tényleg olyan, mint hogyha egy ilyen tévéprédikátornak a hülyesége lenne. Na de mégis csak azt mondja, amit maga mondott, hogy az a cél, hogy megteremtse a tudatosság és egység világától, minden létezik, így, és semmi nincs szörnyű. megítélve. Most ezt így kirakjuk ide sok tízezer ember elé. Pláne sok százezer. Pláne sok százezer, és ez nem Jó, az. én csak azt akartam mondani, hogy első, második és Tehát ez harmadik most olvasatra akkor is elmondom. ennek igen komoly kamuszaga van. Hát hogyne. Hát akkor persze. tegyen rendet, kérem. Amikor van egy élethelyzet, akkor én, vagy aki erről beszél, ad egy bakancsot a kezébe az illetőnek, egy zsákját, egy lámpát a feje fölé, egy minden időben vízálló hálózsákot, és azt mondja, hogy attól függően, hogy te most egy nagyon nehéz helyzetben vagy, és szeretnél felmenni a hegy tetejére, és onnan lenézni, itt vannak az eszközök, indulj neki. Ha meg egy nagyon nehéz helyzetben vagy, és meg akarod nézni, hogy hol van az aranyrög a szénbányába, akkor itt van, és másszál le oda, és csákányozz ki onnan. Fordítsa már ezt, de nem lehet mindig olyan szimbólumokban beszélni, és jobb lenne, hogyha könnyen lehetne értelmezni, amit mond. Azért nem lehet könnyen értelmezni, mert nem tudom elmondani, nem azért nem tudom elmondani, mert nem 8 éve próbálom elmondani, hanem azért, mert ez nem tömegekhez szólóan egy igazság, egy dogmarendszer, amit itt megnyomnak rajtam egy gombot, és most itt kihányom magamból a hülyeséget, hanem ezt magának el tudnám mondani úgy, hogy abban lehet, nem is kéne megszólaljak, hanem csak így, Sándor érti? Kérdezzen. És én majd... De szóval, Sándor most itt van, ketten vagyunk, próbál kérdezni, de maga vagyunk. falat épít. Tehát azt mondja, hogy ne. Mert ez annyira intim. Nem. Hát tulajdonképpen mi így találkoztunk, most már elárulhatjuk, ugye tavaly a cikk nyomán fölhívtam önt, amit a bevezetőben is mondtam, és elmentem egy ilyen és kezelésre, vagy nem tudom, beszélgetésre. Tehát tulajdonképpen olyan, ahogy egy kisgyerek belenő a világba. Most nem kisgyerekeknek tanítom, vagy mutatom meg azt, hogy lehet máshogy nézni egy helyzet, hanem felnőtt embereknek, akiknek tele van a feje tanult mintákkal. És próbálj ezeket a mintákat szétrobbantani a fejekben? Megmutatni, hogy legyen nyitottság, észrevenni azt, ami valójában szembe jön az emberrel? Pontosan, mert látjuk a hegyet, de nem látjuk meg, hogy az egy hegy. Na de ez egy pszichológus munkája, ez nem kell igen, de egy pszichológus, különleges módszer, nem kell az AC. Valóban, tulajdonképpen itt a közöttünk levő kapcsolódásban nekem olyan dolgok tudnak bepottyani a fejembe azért, mert semmiféle előzetes ítélkezésem és véleményem nincsen az ön helyzetéről, amit egyébként soha nem jutna az eszembe. Mert amikor így beszélgetek valakivel, akkor én egy befogadó vagyok. Akkor maradjunk az én példámmal, talán akkor egyszerűbb lesz megvilágosítani a lényeget. Elmentem önhöz, beszélgettünk egy órát, majd utána kért, hogy feküdjek fel egy asztalra, ugye? Hagyjuk. Ezt hagyjuk. Ez megint elviszi, hogy ez már megint valami furcsa dolog. Szeretném a dolgot megérteni és megértetni az emberekkel. Oké. Tehát fölfeküdtem egy masszírozó asztalra, és ott, ahogy ezt egyébként a honlapon olvastam is, utóbb olvastam egyébként, hogy 32 pont van az ember fején, amit ha gyengén megérintenek, erőfeszítés nélkül el tudja engedni mindazt, ami miatt képtelen az és a befogadásra az adott ember. Na most hát akkor nem így van? Mert nekem is tapogatta a fejemet, úgy emlékszem, nem? És közben mormolt valamit. És nekem adott pontokon azt kellett mondani, ha jól idézem vissza, hogy
univerzum segíts, mindent megteszek. Így volt? A 32 pont érintése gyakorlatilag a touch panel, amivel én maga hozzáfér egy információs strádához, egy információs bázishoz, amibe le tudunk hívni információkat. Nem én, nem szándékosan, érintéssel. Tehát az, hogy fogja a fejem különböző pontjait, ezzel hozzájut az én információs strádámhoz? Nem én jutok hozzá. Hanem ki, én? Jó. Volt már olyan az életében, hogy nagyon fohászkodott valamilyen felsőbb hatalomhoz? Valami megfoghatatlanhoz többször volt. Egy vizsga előtt, ahova nem készültem úgy, vagy nem olyan szinten tudtam, mint ahogy kellett volna. 100-ból 100-ször bejött? Hát sajnos inkább nem. Tehát több volt a rossz tapasztalat, mint a jó. Ezt így mondják, hogy emberfeletti erővel valami megoldódik. Tehát az emberfeletti erő, amiről beszélünk, ami néha emberfeletti erővel kell valamit véghez vinni, hegyet fölmászni a hegyre, túlélni egy helyzetet, az emberfeletti erő. Az emberfeletti erővel mi magunk rendelkezünk. Az bennünk van. Tehát az imádságtól a dolgok megoldódnak természetesen, de mi vagyunk azok, akik a végső soron a helyzetből saját magunkat kihúzzuk, vagy mi vagyunk azok, akik túléljük azt az adott pillanatot. Ellenmondhatok? Hát dehogy is, hát azért az imádságtól nem oldódnak meg feltétlenül a dolgok. A végén én vagyok ott, az emberfeletti erőmmel, amit bárki, ha nagyon muszáj, megtapasztalt az életében nem egyszer. Ez az ember ez lehet Istennek gondolni, lehet bárminek gondolni. Én nem szeretem azt a szót használni, mert sok mindent felhoz. Én azt mondom, hogy univerzum. Az univerzumban minden mindennel kapcsolódik. Én azt szeretném megmutatni magának, hogy magában is ott van ez az emberfeletti erő, amihez hozzá tud kapcsolódni. Nekem ez a tudatosság. Az a valami, ami megfoghatatlan, de itt van, ha lebontjuk... Tehát ez az AC tulajdonképpen, ez a fajta tudatosság? Nekem ez. Úgy mondom, hogy ez az én privát AC-m, amit én ezen keresztül ki tudtam bontani, minden nap élek, minden pillanatban törekszem erre a fajta nem gondolkodás, mert ez már azon túl, hol tudom megélni az emberfeletti képességeimet, amik itt vannak, amiket ne csak vészhelyzetkor kelljen előhúzni, előrántani, ne egy szorult helyzet kelljen ahhoz, hogy én ezt minden pillanatban be tudjam hozni. Na de a hókusz helyett nem lenne jobb az, hogy az ember ezt mondja? Amit most ilyen nagyon megadóan mond. Lehet. Nyitott vagyok bármire. Összefügg ezzel a tudatosság módszerrel az a meggyőződés, amit mondjuk a betegségekről, meg a gyógyulás lehetőségéről val. Történetesen, hogy tudnék, azok gyógyulnak meg, akik gyógyulni akarnak, meg hogy az elmúlás is azokhoz érkezik, akik feladják, már nem akarnak élni. Most élcelődhetnék azzal, hogy íme az örök élet titka, de nem fogok élcelődni. Azt kérdezem, hogy hol látja a realitás határát ennek az elég abszurd alapvetésnek? Az, hogy ez a nagyon sarkos mondás elhagyta a számat, akkor ott annak helye és ideje volt. De ez nem mindig kibúvó, hogy éppen akkor ott helye, ideje volt, aztán utána meg már nem vállalok felelősséget a saját mondatomért. Én felelősséget vállalok, csak akkor ott, akivel mi beszélgettünk, őt abban erősítettem meg, hogy amit ő gondol, az rendben van. És nekem megért akkor annyit az ő társasága, hogy bevállaltam ezt a vadmondatot. Akkor nem gondolja általános érvénnyel ezt komolyan? Nem gondolom általános érvénnyel, de azoknak, akik azt gondolják, hogy jön a betegség, és az orvosnak az a dolga, hogy gyógyítsa meg őket, és oda teszik a testüket, és az a szerencsétlen orvos az ott próbálja húzni, vonni őket, de semmilyen módon nem partnerek abban, hogy meggyógyuljanak, akkor ebből szeretném esetleg kimozdítani őket abba az irányba, hogy nem az orvos felelőssége, az orvos segítséget ad fantasztikus odafordulással. De az embernek az élete a saját kezében van. Na de semmi más, mint a tudatosság. A tudatos életvezetés. Én köszönöm, hogy akkor ezt így mondja. Az embert arra kell ráébreszteni, mivel mélyen egyetértek, hogy tudatosan éljük az életünket, hogy muszáj az embernek egyfajta tudatot rendelni a cselekvései mögé. Amikor megszorulsz, akkor tegyél fel egy kérdést.
Erre kellene inkább tanítani az embereket, hogy folyamatosan tegyen föl kérdéseket önmagának a saját életével kapcsolatban. Így van. Ez egy döbbentés, csak a döbbentés kevés ahhoz, hogy utána az ember mondjuk egy betegségből ennek mentén kigyógyuljon. Mert hát azért azt sem gondolhatjuk komolyan, egy betegségből ki lehet úgy gyógyulni, hogy pusztán csak az ember akarja ezt. Azért ennek számos más feltétele van. Természetesen ez pusztán az akaraterőhez kevés. Az is kell hozzá, van, természetesen. De az kell hozzá. Tehát az én dolgom az, hogy azt mutassam meg, hogy járjunk a dolgok végére. Miért alakult ki ez a betegség? Azok, akik túlélnek halálos betegségeket, és azt mondjuk rájuk, hogy csoda, lehet, hogy az. De én kíváncsi vagyok a csodákra. És csodák vannak. És minden embernek megvan a lehetősége arra, hogy a csodába belelépjen. Tényleg? Ezt vitatom, hogy a csodába minden embernek megvan a lehetőség, hogy belelépjen. Ezt az én materialista agyammal vitatom. Ennek a világnak az a tanulsága, hogy meg kell mindenhol találd a magyarázatokat, a következtetéseket és a válaszokat. És ezzel pont ilyen világot élünk, amilyet élünk. Hogyha mindig ott lenne minden helyzetben a kérdés velünk, akkor nyílnának meg a csodák. És ez lári-fári, de én, aki ezt használom, tényleg furcsa dolgokat, furcsa változásokat tudok előidézni, és ez nyilván nem az, hogy mondjon egyet a saját életéből, amivel tényleg egy nagyon nagy változást idézett elő. Ezek nem is nagyon nagy változások, ezek apró változások. Az, hogy például egy helyzetről ne legyen meg rögtön azonnal a véleményem, és ne döntsem el, hogy ennek ez és ez lesz a kimenetele. Tegnap a lányom szeretne kimenni külföldre Erasmus programmal, és elkezdett szállást keresni magának. Írt egy szuper jó kinézetű szálláshelyre, én így drukkoltam, hogy Istenem, de jó lenne, hogyha az bejönne. Írt levelet, másnap visszajött az, hogy sajnos betelt. Hol van ilyenkor a maga módszertana? Ilyenkor az én módszertanom ott van, hogy nem biztos, hogy ez volt a legjobb. Én erről azt gondoltam, hogy ez volt a legjobb, de miért gondolom én azt, hogy ez a legjobb neki? Ez az ő élete, ez az ő választása, ez az ő legjobb szobája, kollégiumi szobája. Keresse meg ő, hogy hol van. És én azt mondtam, hogy mi az a megengedés, ami lehetek, megengedem-e azt, hogy most egy rossz szobát válasszon. Ugye egy anya ilyenkor mit csinál? Én akkor oda megyek, majd én kimegyek, én majd előzetesen megnézem az összes szobát, és akkor én azt mondtam magamba, hogy mi az a megengedés, ami lehetek. 3 perc múlva fölhívott a Rozi, hogy egy sokkal klasszabb szállást talált, mint az. És ezt magának tulajdonítja, mert erre gondolt? Az én világomban a bejövő impulzusok sokszor alátámasztják azt, hogy abban a pillanatban, hogyha nem egy irányba akarok tolni egy dolgot, akkor meg tudnak jelenni olyanok is, amik addig előtte nem voltak. Ezt hívom csodának. Hogy tekint erre a fura szenvedélyre a családja, a gyerekei és a férje? Ezt le tudják annyival, hogy a mama ilyen, a mama, nem tudom én, bolondériája, ne vegyes értésnek. Nem, tehát, hogy abszolút nem. Vagy pedig komolyan veszik? Hát most, hogy felnőttek, most ez a mama bolondériája leginkább, tehát felém, de nagyon cukik, amikor hallom, nem azért, mert hallgatózom, hanem a szomszéd szobába a mondataimat hallom a szájukon kiesni, amikor barátnőjükkel beszélnek. Tehát már ugyanre hivatkoznak? Nem, hanem már sajátjukként mondják azt, amit az ő rendszerükön átszűrve ők be tudnak illeszteni a világképükbe. Ebből következően kis vagy nagy megpróbáltatás volt az élet a férjének ön mellett? Hát remélem, hogy azt mondja, hogy óriás buli és kaland. Én annak tekintem, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy még mit tartogat az élet nekünk. Vannak még vágyai? Igen, egyre többet építeni ezt a belső világomat, egyre több időt szánni rá, hogy ezzel tudjak még foglalkozni. Tovább? Hát úgy tűnik, mintha ezzel már készen Nem lenne. lehet eleget. Tényleg? Nem lehet eleget, igen. Rengeteg elolvasatlan könyvem van, rengeteg dolgot szeretnék megérteni, megismerni, éppen aktuálisan a helyére tenni. Befelé még nagyon sok minden vár rám, nagyon-nagyon sok mindent szeretnék megmozgatni, nagyon sok emberre szeretnék így hatni, szeretnék példát mutatni az életemmel. Elégedett egyébként az életével? Nagyon. Dóra? Azt hiszem, hogy ha gyerekkoromban azt mondták volna, hogy miért szeretnék, nyilván nem tudtam volna elképzelni, de valami ilyesmit. Igen.
Tehát maradéktalanul elégedett vagyok. Menet közben azért az életben azt végig gondolta, és van egyfajta ilyen csoportosítása vagy szelekció, hogy mi a fontos és mi a kevésbé fontos? Igen, ebben egy óriási csere történt, amit eddig fontosnak gondoltam, értéktelen, és fordítva, tehát, hogy az, ahogy eltelik egy napom, az nekem minőségi legyen, az nekem olyan legyen, hogy tök jó, érdemes volt ma is fölkeljek, és ezek nagyon nem a személyes életemen belüli dolgok, hanem az, hogy megint azt érzem, hogy egy embernek segítettem, valakivel jót beszélgettem, vagy csak rámosolyogtam karcsira a zöldségesre, tehát, hogy adtam valamit. Örülök, hogy eljött, hogy ránk szánt ilyen jó hosszú időt. Én köszönöm. És hát próbáltam értelmezni, nem is mondom, hogy minden tekintetben értettem, bizonyos dolgokkal hát járjunk azért gyakrabban össze. Rendben van, vitatkoznék is, vagy vitatkoztam és vitatkoznék is még jó sokat, de jó volt így beszélgetni, úgyhogy köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm. Öntől elbúcsúzom, de a nézőinktől még nem. 10 másodpercre támogatón kér szót, és utána még én visszajövök. Váratlan meglepetés. Igazi Omnia pillanatok alumínium kávé kapszulába zárva. Fedezd fel a Dauegberts Omnia Nespresso gépekhez készült újdonságait. Végezetül egy korábbi műsorunkra látom szükségét visszatérni, illetve az azzal kapcsolatos fejleményeket megosztani önökkel. A június 24-i podcastunkban Péni István sportlövő volt a vendég, mégpedig annak alkalmából, hogy a közte és 18 évvel idősebb sporttársa Sidi Péter között évek óta gerjedő konfliktus részleteiről beszélgessünk, amely konfliktus idén tavasszal valóságos krimivé nőtte ki magát. Ennek lényege egy mondatban: a márciusi sportlövő világkupán Új-Delhiben Péni István pozitív doppingtesztet produkált, később azonban bebizonyította, hogy szabotázs áldozata lett, ugyanis sporttársa Sidi Péter illetéktelenül behatolt szállodai szobájába, amíg ő edzésen volt, de arra egyelőre nincs bizonyíték, hogy kikeverte a tiltott vízhajtót Péni D-vitaminjába. A Magyar Sportlövők Szövetsége másodfokon 2 évre eltiltotta Sidi Pétert kifejezetten csak a jogosulatlan behatolásért Péni hotelszobájába. Nos, a Péni Istvánnal készült június 24-i interjú közzététele után pár nappal nem csak néhány nézőnk bíztatására, hanem sajtóetikai megfontolásokból is magam kerestem meg telefonon az interjúban és az ügyben többszörösen érintett Sidi Péter ügyvédjét. Ennek nyomán pár nap múltán maga Sidi Péter felhívott engem telefonon. Rövid időn belül személyesen is találkoztam a sokszoros bajnok sportlövővel, aki azon nyomban elvállalta, hogy eljön a műsorunkba, majd egy héttel a felvétel előtt alá is írt egy nyilatkozatot erről, illetve arról, hogy az interjút annak felvétele után megtekinti, és a beszélgetés közzététele ellen csak abban az esetben emel kifogást, ha és amennyiben az interjú vágásával megmásítanánk a mondani valóját. Azonban az elmúlt napokban Sidi Péter anyagokat, úgynevezett bizonyítékokat gyűjtött, illetve akart átadni nekem kéretlenül, amit természetesen meg kellett tagadnom az esetleges befolyásolás elkerülése és a felekkel való azonos elbánás miatt. Első körben úgy tűnt, Sidi Péter megértette érveimet, de pár nap múltán megint előállt azzal, hogy Péni korábbi hazugságait, ő írta így, a műsorban pontról pontra mégiscsak szeretné cáfolni, és ehhez elengedhetetlen az általa összegyűjtött dokumentumok átadása és ismertetése a műsorban. Mivel ahhoz következetesen ragaszkodtunk, hogy nem mást, mint interjút akarunk vele készíteni, akár csak korábban fiatalabb sporttársával, Péni Istvánnal, márpedig az interjúnak megvannak a szigorú szakmai szabályai, és az közel sem azonos a nyilatkozattétellel, de a megoldás reményében mégiscsak felajánlottam Sidi Péternek, legyen a műsor első részében az eredetileg általa is elfogadott interjúforma, melyben én kérdezek, ő pedig legjobb tudása szerint válaszol kérdéseimre, majd a műsor második részében előadhatja valamennyi bizonyítékát, amelyekkel állítólag cáfolni képes Péni István korábbi állításait. Azonban ezt a megoldást sem fogadta el Sidi, a következő újabb fordulatot tartalmazó üzenetet küldte telefonon irodánk mobiltelefonjára. Arra az álláspontra jutottam, hogy a fair play szellemében olimpia előtt nem szerencsés a műsor elkészítése. Soha nem támadtam Pénit, így az olimpia előtt sem zavarnám sem őt, sem más érintettet az alaptalan támadásaik bizonyítékokon alapuló cáfolatával,
Ezért szerencsésebb ezt elnapolni az olimpia utánra. Ugye mindezek után megértik, szerkesztőségünk ezzel a maga részéről lezártnak tekinti mind az ügy részleteinek további boncolgatását, mind a kapcsolatot Sidi Péter sportlövővel. Mára ez volt műsorunk, jövő csütörtök este jövök újra. Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a kapszulás Dauegberts Omnia kávé.